Ő Brandi, a 2,5 éves belga juhász imádja a vizet társával, Fannival együtt. Ez a kis csapat Budapestről érkezett a Balatonra, ám a kutyusok csak a tihanyi belső tónál tudnak fürdeni. Egy 2008-as kormányrendelet kimondja, hogy a kijelölt fürdőhelyekre nem lehet állatot vinni. Kivételt csak a vakvezető és az őrkutyák jelentenek. Pedig a gazdik keresik a lehetőségeket. Tiborék Kazincbarcikáról indultak nyaralni 3 kutyával. Ők az interneten találtak a tihanyi belső tóra. Ez az egyetlen kijelölt hely a Balaton környékén, mondanám így, és ez is csak itt a stégnél van megjegyezve, megjelölve, ahogy a kutyák itt fürödhetnek. Fél óra vagy maximum egy óránál tovább nem vagyunk, hiába vagyunk vízparton a tűzőnapon. A kutyusok is napszúrást kaphatnak, amivel az egész nyaralásunk oda lenne, hiszen ugyanazok a tünetek, mint egy kisgyereknél vagy akár egy felnőttnél. Hozd ide! Számozod ide? Nem? Menjük a vízparton. A tapasztalt kutyatulajdonosok arra is figyelmeztetnek, hogy csak akkor induljunk el közös fürdőzésre, ha kedvencünk viselkedését már jól ismerjük. Amíg nem érünk oda közvetlen, ahol fürdetni lehet a kutyát, pórázon vezessük mindenképpen. Természetesen jó, hogy szocializált legyen a kutya, mert mások is lehetnek ott. Egy jól tartott, szocializált kutyával semmi probléma nincsen. Fertőzéseket nem terjeszt, hogyha ugye megvan minden oltása, illetve féreghajtózó van. És ami egy szintén egy tévhit, a kutya nem piszkít a vízben, soha. Ha nincs ott a tiltó tábla, akkor én bemehetek kutyával fürdeni? Nem minden esetben, mert hogyha helyi rendelet tiltja azt, akkor nem lehet hiába, nincs kitáblázva. Ilyenkor szoktuk azt mondani, hogy általában érdemes önkormányzatoknál előre érdeklődni, hogy rendeleti szinten szabályozva tiltva van-e. A szabályozás azonban csak a partszakaszra vonatkozik. A Balaton déli partjától 1000, északi partjától pedig 500 méterre a kutyus is úszkálhat a tóban. Ehhez azonban hajózni kell, ráadásul a hirtelen vízbeugrás veszélyes is lehet. Szeretnénk azt elérni, hogy legyenek olyan helyek, ahol kijelölt kutyabarát strandok vannak, ahol kutyások vannak, kutyával együtt is fürdőzhetnek akár, de már az is nagy segítség, ha csak a kutya meg tud mártozni a vízben.